gyere, ülj le mellém, valamit mondok, szomjas vagy, látom, egy üveg bort kibontok, figyelj! Lehet, hogy nem vagy gyenge, de a szívedbe száll a penge, attól nem érzed magad jobban, de a kocsitba bomba robban. Tudom én, erős vagy persze, de a fejedbe robban a persze, vagy ha a penge csövében nézel, ott már sem érzel szét. Hiába vagy bátor, mint egy római gladiátor, keményebb, mint egy szikla, de a szikla keményebb. Elég egy szikra. Szikra. A bomba felrobban. Kocsitba bomba robban. Majd rólad szólnak a... Hírek. Veled van tele a sajtó, aki a pokolra kíván jutni, annak balra a másik ajtó, de a Szent Péter szigetekre vágy, azt hiszem az útján önnek, Mennyországtól is legjobb szolgáltatást gyógyítja. Nyújtja. Melyik ajtó menjünk? Kocsiban a langelő, kocsiban a langelő.